Kislányommal sírva mentem, mint gondolom, szívből kiszállom. A templomba másnak lett a párja, én a templom szögletében álltam, versenyzottam a zongorával. Ő rám nézett, én meg félig haltam, a Vénusz felé halkan így daloltam. Még egyszer Erzsike, szeretem magát, piros ajkát, fehér homlokát. Figyelj már, Feri, hogy elnyílom rózsát. Bejön vele Öt év múlva mindent elfeledve találkoztunk újra mind a ketten. Először mulattam egy bárba, Erzsikére újra rátaláltam. Szája festett, arca kissé rántott, 5 év múlva elkiáltom, napta, újra látom. Köszögottak, tanultott leányka, a cigány meg halkan muzsikálta. Erzsike, szeretem magát.